Bear Grylls vagyok. Felkeresem a világ legveszélyesebb helyeit, és megmutatom, hogy mi kell a túléléshez. Olyan helyeken jártam a világban, ahol egy napot sem bírnának ki a túlélés képessége nélkül. Ma Magyarországon fogom bemutatni az iskolai intézmények közül a legkeményebbet, a középiskolát. A Kossuth Lajos gimnáziumba vezetett. Kietlen környék a 20. kerület közepén. Meglátjuk itt milyen kalandok várnak rá. Útjaim során mindig csak a leghasznosabbakat viszem magammal. Egy boxkesztyű, egy kis innivaló, egy öv, hogyha el kell szorítani valamilyen sérülést, egy fél papucs, és persze, mi nem maradhat le, a késem, a sörnyitó és a bornyitó. És ami a túléléshez kell az iskolában, egy irodalmi szöveggyűjtemény. Ha valaki nem ér be időben a terembe, kegyetlen megtorlásra számíthat, ezért ügyesnek kell lennünk, hogy észrevétlenek maradjunk. A szóbeli feleleteket a tanárok előszeretettel használják osztályzásra. Ezeket mindenki másképp éli meg. Van, aki imádkozik. Van, aki nem foglalkozik vele. Vannak olyanok, akik még az utolsó pillanatban is megpróbálnak tanulni. De mindközül a legritkább, aki otthon készült. A dolgozat az osztályzás leggyakoribb formája a középiskolában. Megoldásuk gyakran kreativitást igényel, amit a tanárok sajnos nem értékelnek. A legegyszerűbb, ha egy cetlire írjuk fel az anyagot. If people are comfortable with silence, then they don't have to put in those filler words. Ám vannak pofátlanabb módszerek is. Itt állok a tanári iroda előtt. Ne csináljátok a terület. Az iskolában a tanárok tartják fenn a rendet. Fészkük a földszinti folyosók végén helyezkedik el. Fontos, hogy ne ingereljük felé. Az iskolában két helyen is élelemhez juthatunk. Az egyik az iskolai büfé, ahol mindennek megvan az ára, a másik pedig a menza, ám az ott fellelhető ételt kockázatos elfogyasztani, így most a büfében próbálkozunk. A megszerzett táplálékot időhíján órán kell elfogyasztanom. Túlélési esélyeinket nagy mértékben javíthatja, ha találunk egy olyan helyet, ahol biztonságosan elrejtőzhetünk és lazíthatunk egyet. The heart is a balloon, shoots up through.
Gyere gyorsan! Gyere! Ebbe az iskolába bejutni nehéz, de kimenni még nehezebb. Ám van egy kis kapu, amin biztonságban kijuthatunk. Lelük, add a kamerát! Az iskola veszélyes helyeket rejt magában. Ha felkészületlenül érkezünk, kivet magából. Utam emlékezetes tanulságokkal szolgált, máskülönben nem is élveztem volna ennyire.